Március 15-én délután jelentős érdeklődés mellett vetítették közönségtalálkozóval egybekötve a Most vagy Soha című filmet. A beszélgetés moderátora Kocsis Gyula volt, aki először felidézte a magyar filmgyártás 120 éve alatt készült Petőfi filmeket, köztük a Petőfi 73 címűt, amit Pápán forgattak, sőt ő is játszott benne. Nem akárki rendezték, Kardos Ferenc, a kormányrendező, és Kende János, világi operatőr. Ugye Kardos Ferencnek az Egy őrült éjszaka című filmje az valószínűleg nem van mindenkinek, az egy erős rendszer bírálati film volt, Fekete-fehérben forgott, és ott is nagyszerű színészek szerepeltek. Ez a 150. évfordulóra készült ez a film. Érdekesség, hogy abban a pangrásos időszakban ez Cannes-i nevezett film volt. Tehát a Cannes-i filmfesztiválon ez a film képviselte Magyarországot. Igaz, hogy nem ilyen díjat, de ez mégiscsak érdekes, hogy ezt a filmet delegálták. Csak annyit engedjenek meg személyes megjegyzésként, hogy bennem a személyes Petőfi ott született meg. Én nagyon rácsodálkoztam, és nyitott szemmel ittam ott a forgatás minden mozzanatát, és akkor egy kicsit meg is fertőzöttem én a mozgóképpel. A vendégek arról beszéltek, mennyire fontos, hogy itt lehetnek Pápán, hiszen ez a város jelentős volt a költő életében, a film pedig mindegyiküknek meghatározó élmény volt, mondta Szente Vajk. Szerintem mindegyiknek egy nagyon fontos állomása, hanem eddigi legfontosabb állomása. De nem csak azért, mert a film grandiózus, hanem azért is, mert ennyire fontos emberek ölcsáltad ezt a filmet, ilyen fantasztikus hősök társaságával lenni nagyon jó. És egy picit úgy éreztettük magunkat az írás alatt, és aztán talán a forgatás alatt is, hogy közel kerülünk ezekhez a figurákhoz. Közelebb talán, mint hogyha olvasnánk őket, közelebb talán, mint hogyha olvasnánk róluk, nem tényleg ott voltak a hétköznapjainkban tulajdonképpen évek óta. Horváth Lajos Ottó, bár a gonosz főszereplőt alakította, arról beszélt, hogy a téma, a kor és a személyek közel kerültek hozzá. Ugyanaz a nagyszerű és grandiózus érzés fogta el az embert, mint amit talán gondolom, hogy önök is látnak a vásznon. Hogy egy ilyen időutazás. Nekünk ugyanezt jelentette. Visszautaztunk egy kicsit az időbe, és boldogok voltunk, hogy ezeket a nagyszerű embereket, hogy ezeket a nagyon jó figurákat megformálhattuk. És hát, mint színésznek pedig, hát nagyon ritkán adatik meg, hogy egy ilyen nagy kiállítású, jelentős kosztüm történelmi színe játszik. Kis Szabó Márk forgatókönyvíró azt az élményt emelte ki, ahogy a készmű kikerekedett az írásból. Számomra inkább olyan szempontból nagyon fontos ez a film, hogy forgatókönyvíró tudja az elején még, hogy mi történik azzal az állammal, amit papírra vett, és ha nem a megfelelő csapattal kerül össze, akkor hiába jó forgatókönyv, a maga a film nem sikerül olyan jól, és akkor mindig a forgatókönyvírót hibáztatja mindenki, hogy te miért írtad így meg. És viszont egy jó csapattal kerül össze, és olyan tehetségekkel, meg olyan nagyon kemény munkabírás emberekkel, professzionális emberekkel, akik ebben a filmben dolgoztak, akkor viszont pont az ellenkezője történik, hogy annyira fölemelik azt az anyagot, amit írt, hogy ez egy ilyen áldott pillanat, és ez nagyon kevésszer születik meg egy forgatókönyvíró életében, hogy számomra ezért fontos ez a film, mert amit látok a filmvászon, ami megszületett a forgatókönyvből, az 3-4-5-ször olyan nagy, mint amit elképzeltem papíron. Már a színészválogatás helyszínkeresés sem volt könnyű, hiszen a legkeményebb Covid időszakban kezdték a film előkészítését. Rákai Filippel ebédeltünk, akkor találtuk ki ezt a történetet, inkább az izgalmas részeket mesélem. Aztán már becsatlakozott a munkába, és például ez egy nagyon izgi pillanat volt, amikor az első találkozásunk volt, akkor a Filip nagyjából felvázolta már azt, hogy mi lenne a koncepciónk, és Márk tágra nyílt szemekkel fogadott minket, és azt mondta, hogy ne is mondjátok, hogy ti mire gondoltatok, mert én kitaláltam. A film ott ér véget, hogy állnak a Nemzeti Múzeum lépcsőjén, és Petőfi szavalja a Nemzeti Dalt, és vége főcím. És így ültünk Filippel, és mondtuk, hogy nem. Mert az alapötlet, ami kipattant, az az volt, hogy meséljünk el 24 órának a történetét, mert ez azért vitathatatlanul a magyar történelem egyik, hanem leghíresebb napja. Azt, hogy milyen fontossággal bírt, azt persze mindenki magában elvégzi vagy átgondolja, de hogy ez talán a leghíresebb nap a magyar történelemben, ez biztos.
És izgalmasnak mutatkozott az, hogy 24 óra történetét meséljük el. Aztán a következő jó kulisszatitok az a szereplőválogatás volt. Itt már majd Otto is tud talán erről beszélni. Ott az volt izgalmas benne, hogy le volt zárva a világ a járvány miatt. És hiába, ugye ezeket képen kell nézni a színészeket egy filmhez, de mégis személyes találkozások kellnek, mert akkor tudod jól instruálni őket, akkor tudsz összenézni két színészt, hogy milyen kettőjük közt a kémia. De ezt nem tudtuk megtenni, ezért magukról küldtek felvételeket a színészek. És egy csomó olyan színész került be aztán a filmbe, aki nagyon leleményes felvételt küldött magáról. Nagy Sándor, aki Emil Gusztávot játssza a filmben a kiadót, aki ki akarja adni Petőfinek a verseit. Ő elment a Nemzeti Múzeumhoz, és ott vette föl magát. Fehér Tibi, egy rendes, aki Vasvári Pált játszotta, ott van, ott látható. Ő egy rendes kis filmet forgatott, és a felesége, akinek az anyanyelve nem magyar, ő mondta föl a partnereknek a szövegeit, aztán Jászberényi Gábor, aki Meyert játsza, ő meg is vágta a filmet. Természetesen egy-egy ilyen forgatás nagyon sok érdekes, sokszor veszélyes helyzetet hoz az alkotóknak. Egy fantasztikus csapat, aki nagyon sok olyan ismeretlen filmben dolgozott, mint a Marvel például, ők csinálták a Dűne, igen, ők csinálták a kaszkadőr és verekedés jeleneteket. Ez azt jelentette, hogy ők a forgatókönyv alapján elkészítették ennek a vázlatát, nyilván a rendezővel, kreatív producerekkel átvettük, hogy az... Forgattak filmet, ők maguk. Igen, és ezután leforgatták ők maguk a filmet. Az akciójeleneteket. Próbaruhába az akciójeleneteket egy teremben, hogy ez nagyjából hogy néznek ki, azon változtattunk, és utána került abban az állapotban, hogy a színészekkel el lehetett kezdeni próbálni ezeket az akciójeleneteket. És akkor elkezdték próbálni, és utána döntöttünk abban, hogy melyik részét engedjük megcsinálni a színésznek, és melyik részét nem engedjük megcsinálni a színésznek. Szente Vajk elismerően beszélt a teljes tábról, akik profi munkát végeztek végig a több hónapos forgatás és az utómunkák során. Ez 1400 embernek milyen hihetetlen összhangzatos munkája kell, hogy legyen egy ilyen filmnek az elkészítése. Úgy dolgoztak velünk, hogy innen egy olyan hollywoodi blockbusterbe mentek, amelyet még az életünkben nem láttuk, és mégis annyira oda tették magukat, és ez nem csak annak szólt, hogy mert mi olyan aranyosak vagyunk, meg jó forgatókönyvet írtunk, meg jókat dumálunk, hanem inkább ennek az egész légkörnek, Petőfi Sándornak és a márciusi ifjaknak, hogy azért ülünk mi itt most, mert hogy titeket is érdekelt ez már ezen a napon, hogy erről egy picit többet lássunk, vagy egy másik aspektusából lássuk. Mi ezt láttuk ezen az 1400 emberre, hogy ők annyira élveztek ott lenni ebben a világban, és a tehetségünknek a legjobbját adták. És természetesen lehet a filmről így vagyunk gondolkozni, de én bátran mondhatom, hogy ez a legjobb film, amit mi tudtunk csinálni. Ez a maximumunk. Mindenki a tehetségének a maximumát tette bele, ez lett. Az est végén lehetőség volt a közönség részéről is kérdéseket feltenni.